Sziasztok, én Minex vagyok, és ez itt egy szerverbe ismertető videó. Hát kezdjünk is bele. Lazurit Crafton játszom, megvettem ugye a Master rangot. Ugye 2032 forintért. Hát a közönség az, megmondom az őszintét, a közösség valami írtróra már nem is akarok róla beszélni. Írtóra szar. Egy fos a közösség, mert mindenki, hát igazándiból ez az én kis rejtek helyen akarna lenni, de nem annyira az. Szóval mindenki ezt a fost használja. És ugye mivel, hogy örök, halhatatlanság, meg regeneráció végtelen, így soha senki nem döglik meg. Így nincs értelme nagyjából ennek a szervernek. Pedig megmondom, azelőtt mielőtt ezt a valamit, nem tudom, lehet, hogy ez plugin, de pluginnak mondható. Ami előtt ezt a szart berakták, azóta tök jó kis közösség, tök jó kis közösség volt. És mindenki élte a saját kis életét, én voltam a PvP királya. Ugye, mert nekem volt a legnagyobb kardom, ilyen 1000 opt, az is olyan, mint hogy hackelnél, de ugye utána az jött be, hogy 1000 optosak jöttek, utána az 1000 optot kivették, de berakták a halhatatlanság potit. Ez itt az én nagyon nagy problémám, hogy berakták a halhatatlanság potit. Na, de mindegy. Annyi a lényeg, hogy a Lazurit Crafton olcsó árak vannak, olcsó dolgok is vannak, tök jó. Nem annyira jó, de elmegy a vadon, meg az ilyenek. Szóval a vadonnak az eleje, azt nem tanácsolnám, hogy ott kóricáljatok. Mert valaki, érdekes módon valamelyik, gondolom, staff bekapcsolta a PvP-t. És én is úgy jutottam idáig el, meg itt építkeztem, ugye, mert master rangos vagyok és bírok kreatívozni. És ugye így jutottam el idáig, de csomóan nem érték túl, mert mivel az a poti, amit mutattam, ugye a halhatatlanság, szóval hogyha megütsz vele valakit, mondjuk egy akárkit, legyen az egy pók vagy valami. Bocs. Szóval legyen ez egy pók vagy akármi, mondjuk vagy egy sima ember, aki épp most jött és szeretne játszani egy jót, vadonba elmenni, gyűjteni fát, cuccokat, hogy legyen neki ezen a szerveren. Na, hát annak most azt tanácsolom, hogy nehogy feljöjjön, mert ez egy megint nem akarom kimondani, de írtóra szar szerver. Figyeljétek a creepert, itt van, itt áll egy helybe, megvan magának. Érted? Így el van ő magába. De mondjuk persze dobjuk magunkra. Élvezzük az életet, mert halhatatlanok vagyunk meg. Stb. Élvezzük, persze. Minden szabad, minden lehet, minden jó. Minden strapa. Tök jó. Hát nem tök jó. Szóval együtt és minden. Még a creeper is. Na, 1000 fos a szerver. Megmondom az őszintét. 1000 fos. Fos, egy pillanat. A nagy foson kívül nem bírok más mondani, mert tényleg egy nagy fos szerver. De a közösség is, valahogy vannak olyan gyökerek mindig, akik elcseszik a játékkedvedet és nem akarsz játszani. Mint például a kingek. A king. Nagyobb rangú, többet tud, viszont bannolni, kikkelni azt viszont ő pluszban még tud, szóval a king az visszaél a rangjával.
Szóval ez itt a nagy probléma, hogy engem több mint kétszer bannolt ki egy king, mert azt hitte, hogy elloptam ezt a karriert. Volt már, amikor elloptam ezt a karriert. Tagadom, hogy nem volt. Szóval... De, ne kezdjetek ezen a szerveren elkezd játszani. Jó, bányászos meg minden még jó elmegy. Meg minden ilyesmi. Szóval minden ilyesmi azért elmegy. De más nagyon nem. Na mindegy. Köszi, hogy néztetek. Sziasztok!